Én a jugoszláv háború elől menekültem Magyarországra. Úgy emlékszem, hogy idejöttem egy darab bőröndel, amelyben személyes ruháim voltak és személyes irataim. És gyakorlatilag a Teve utcai rendőrség főkapitányságra szálltam meg, ez volt az első állomásom Magyarországon, ahol ugye interjúztattak, mert ez egy ilyen procedúra, hogy miért jöttem, hogyan jöttem, és gyakorlatilag, mivel én nem tudtam magyar nyelven beszélni, és ott éppenséggel nem tudtak angol nyelven beszélni, akkor orosz nyelven történt meg ez az interjú. November, nagyon hideg, és vonatról nem tudtam, hogy hol kell leszállnom, és akkor kézzel-lábbal próbáltam egy hölgyel, aki velem szemben ült, elmagyarázni, hogy én hova megyek, mivel volt csak egy ilyen rendőrség által kiállított vonatjegyem. És ő segített. Aztán egy busz elvitt a bicskei vonatállomásról a bicskei menekülttáborba. Mindenki egy helyen evett műanyag edényből. Egy orvos, azt hiszem afgán orvos volt, észrevette, hogy amit eszünk, a konzervek, amiket kaptunk enni, azok 92-ben vagy 4-ben már lejártak, és mi azokat kaptunk 97-ben, 98-ban. És így történt meg az első ilyen tüntetés. Sokan biztos, hogy hallottak arról, hogy egzisztenciálisan itt nagyon-nagyon nehéz fennmaradni. És ha nem tanulod a nyelvet, akkor az integráció egy helyen lehetetlen. Azt üzenem, hogy szívből én nem mentem el innen, mert itt volt dolgom, és valóban lett dolgom. So bring me back your skills, what burning gold, bring me back my elevation of... This is my message to all refugees that are living in a present moment in Hungary. You have to remain strong and you have to remain persistent to your dreams and to love your life even in these moments. I was the one, just as all of you are, who came here 16 years ago and felt the same tragedy inside of me as a human being, that I couldn't see no inspiration or light somewhere on that road. But again, I think that you should call Hungarian community, regardless of who comes from where, regardless of the political opinions they have, or regardless of the humanitarian organization they belong to. You have to be persistent, you have to ask for help, but again, please do it with consideration that you are here, someone has accepted you, and the things can be solved only if we do it. The demonstrations, of course, now throughout a peaceful process and not with violence and not with the same pictures as you bring from your own countries, from the conflicts that happened in your own country, be it Afghanistan, Syria, Bangladesh, or whatever. So pray for peace and work for peace.